A helyi üzem történetében és fejlődési ütemében a bányaüzemekhez hasonlítható. Miközben az elmúlt 5 esztendő alatt a kitermelt kőmennyiség 18%-kal emelkedett, a termelési érték gyarapodása 50% volt. Termékeik közül az értékesebb, az útépítéseknél igen keresett nemes zúzalékok előállítása került előtérbe. A 4. 5 éves terv számottevő rekonstrukció végrehajtásának időszaka lesz a kőbányánál, ahol 70 millió forintos beruházással csaknem a teljes gépparkot kicserélik, és a szocialista létesítményeket is felújítják. Ezáltal az üzemtermelése 1975-ig mintegy 70%-kal növekedik, lényegesen enyhítve az útépítések anyaghiányát. Egy 8000 család otthona, amelynek építésén elsősorban a Tolna megyei állami építőipari vállalat kubikusai, kőművesei, ácsai, szerelői, festői, műszaki és politikai vezetői fáradoztak. Az építési tervek főként a megyei tanács tervező vállalatának szakembereit dicsérik. Jelenleg 7471 lakás van Komlón, amelyből 76% vízvezetékkel ellátott és csatornázott, és ezen belül 1127 lakást a távfűtő hálózatra kapcsoltak. Néhány évvel ezelőtt új üzem nevével ismerkedett meg a város. A budapesti elektroakusztikai KTS Komlóra telepített egy 200 főt foglalkoztató üzemet. Villamossági cikkeket, elektromos kapcsolószerkezeteket gyártanak, hazai és külföldi cégek számára is. Csaknem egy időben 1968-ban indított új üzemet a Május Egyruhagyár. Kezdeti 164 fős létszámát 1970 végére 638-ra növelte. Munkavállalói zömmel asszonyok és fiatalkorúak. Az első időben a gyáregység csupán félkész termékeket állított elő. Ma viszont már évi 200 000 női és gyermekkabátot juttat el a nagykereskedelemhez. Leglátványosabban a vízművállalat fejlődött. A vállalatot 1971 elejétől megyei rangra emelték. Legfőbb érdeme, hogy rendkívül mostoha körülmények között is megoldotta Komló vízellátását. A sikondai strand üzemeltetését egyik fontos feladatának tekinti a vállalat. A sikondai szanatórium
amely a bányászok egészségének megóvására, illetve gyógyítására hivatott, főként a munka utáni gyógykezelést vette programjába több mint 10 esztendővel ezelőtt. Felszerelése a legigényesebb fiziológiai vizsgálatok végzésére is alkalmas. A 120 000 kötetes bányászszakszervezeti könyvtár önkiválasztó rendszerben működik, 2 kézzel osztva a műveltséget. A kölcsönzött könyvek száma azt bizonyítja, hogy a komlóiak igénylik is ezt. A zeneiskola 1970 tavaszán ünnepelte 15 éves fennállását, és most 361 tanuló ismerkedik az ének és zeneirodalommal. A 4. 5 éves terv számukra is új iskolaépületet emel a több lépcsőben épülő művelődési házban. Kodály Zoltán nevét viselő ének-zenetagozatú belvárosi általános iskola országos hírű kórusát 1958-ban alapították. Az 1961-es és az 1970-es Debreceni Nemzetközi Kórusfesztiválon 3., illetve 2. díjat tüntették ki. A 2 diploma megszerzésének értékét növeli, Kodály annyira nagyra becsülte a komlói kórus munkáját, hogy több alkalommal eljött hozzájuk, és az iskola számára külön kórusművet komponált. A gyermekkar Tóth Ferenc karnagy vezetésével az elmúlt 10 esztendőben szerepelt a Zeneakadémián, a rádióban, a televízióban, az ország különböző városaiban, növelve a bányaváros hírnevét. Eljutott a kórus Jugoszláviába és Lengyelországba is. Évtized nem olyan bőkezű, hogy hagyományokban gazdagon eresszen útjára egy formálódó közösséget. Mégis legszebb hagyomány az alkotó munka tisztelete. A modern építészeti formák, a modern lakónegyedek nem nélkülözik már a megfelelő kereskedelmi ellátottságot. Az állami és a szövetkezeti kereskedelem dolgozói mindinkább közmegelégedésre végzik feladatukat. Május egy művelődési ház 12 szakkörében hasznos időtöltést találnak a fiatalok. A barkácsolók, az ipari modellezők, a képzőművészeti, a festő és a többi szakkörben kettelésből ismerkednek a mesterséggel. A szakkörök munkájáról az évenként megtartott kiállításokon megyei és országos hírű népművelő szakemberek